A Domaszéki Bálint Sándor Általános Iskolában rendhagyó gyermeknapot rendeztek. A pedagógusok egy úgynevezett storyline módszert adaptáltak, szerepjátékosokból, hagyományőrzőkből és pszichológusokból álló csapattal kiegészülve. Ez egy nagy összefogás, egyrészt a Domaszéki iskola, másrészt az ország minden tájáról érkező külső segítők, akik között pedagógusok is vannak, de sima szerepjátékosok, civilek jöttek nekünk egy nagy élményt nyújtani. Domaszéki Kalandnap az elnevezés, nem is sima gyereknap. Az önkéntes alapon résztvevő irányítók mellett az iskola diákjai főszerepet játszanak a történetben, mely szerint a hamarosan induló vakációt sötét erők szabotálják. Megérkezett a gonosz Kalamóna, a sárkány nagyúr, és el akarja lopni a gyermekektől a szabadidőt. Tehát nincs többé vakáció, hanem holnaptól kemény munka és újra szeptember. Ezek után a gyerekek összefognak, csapatokba szerveződnek, és együtt megtanulják azt, hogy az összefogás erejével legyőzhető a gonosz. Ha leszakadtok és szétváltok, elbuktok. Kalamonával szemben nincs esélyetek egyesével. Ezt mi rókák tanultuk meg először. Eljöttem ide ebbe a világba, hogy megsegítsem az embercseket, hogy ne veszítsék el a szabadidejüket, hiszen Kalamona el akarja rabolni a nyári szünetet, így a bátor kis diákoknak segítek, hogy gyógyfüveket tudjanak gyűjteni. Az ember gyakran jár a gyógyszertárba, és a Lándzsás úti fűvel mindenki találkozik, és nem gondolja, hogy itt a gazban, a fű között ott találja ezt is akár, tehát megismerhetnek ilyen növényeket, felismerhetik, és valószínűleg, ha most így össze kell gyűjteni egy varázs talizmán készítéséhez, akkor ezt nem fogják elfelejteni, és legközelebb is felismerik. Mágikus növény pedig csak mágikus földön terem, mely ott a bokrok sorfalán túl. A sorfalon túlról kell szedni, de csak egyet, és csak a legszebbet. Többet ne szakítsatok a természetből, többet nem szabad elvenni, mint amire szükség van. Így, ha valaki talált egy nagyon szépet, szóljon a többieknek, hogy az már ne szakítson. Ez azonban elsősorban gyereknapi program, így nem áll fenn a jegyszerzés veszélye. A történet kialakításában az iskola pedagógusai is aktívan részt vettek. A programszervezés ez elkezdődött, az elmélet és az ötletelés januárban elindult már, hogy itt most júniusban ez megvalósuljon. Egy jó hónapos, nagyon megfeszített munka eredménye. A csapatok úgy lettek véletlenszerűen összerakva, hogy 1-től 8-osig mindenféle gyerek szerepel benne, fiúk, lányok vegyesen, és a csapatokat a felsősök közül kiválasztott 1-2 ember vezeti. Az őket kísérő pedagógus ugyanúgy csapattag, és nem pedig vezető. Kicsi megismeri a nagyot, a nagynak vigyázni kell a kicsire, mert a csapatokon belül párokat alkottak, egy kicsinek van egy nagy mentora, tehát a küldetések jó része páros feladatmegoldást igényel, éppen ezért, hogy hogyan tudnak ők együttműködni. A történet során feladatokat kell megoldania a csapatoknak egy 18 helyszínből álló pályán. Ezek között található ügyességi feladat és a történet kibontására szolgáló is. Van egy olyan állomás, ahol tájszavakat kaptak, amelyeket lehet, hogy ők már nem ismernek, de a szüleik még, vagy a nagyszülők igen, és talán csak ezen a környéken ismerős nekik. A ludáj például teljesen csak szegedi és vásárhelyi környéki tájszó, vagy a semjék, ezek annyira tipikusan ide tartozó szavak, hogy muszáj, hogy megismerkedjenek velünk. Varázsigeit kell alkotniuk belőle, kíváncsian fogom várni a végét, hogy mik sülnek ki belőle. Ami a közös bennük, hogy valamilyen szinten mind ilyen együttműködésre épít. Ha ezeket mind megtanulják, akkor a végén képesek lesznek közösen, a közös ének és a közös mozgás erejével legyőzni a gonoszt, hiszen őt hidegvassal legyőzni nem lehet. Az egész játék egy történetre épül, tulajdonképpen ez egy új nem új, de nálunk tulajdonképpen új pedagógiai módszer része.
Skóciából ered, 65-ben indult ott, Storyline módszernek hívják. A nevéből adódik, hogy egy történetre épül föl egy csomó ismeretszerzés, tudásanyag, gyakorlati tevékenység, amit a gyerekeknek végre kell hajtani, és talán a játékos tanulás kapcsán ők sokkal többet profitálnak ebből, mint hogyha úgymond tanulnának. A Storyline szerepjáték és élmény alapú, egésznapos iskolára tervezett módszer, melynek lényege, hogy a játékban résztvevő diákok testközelből ismerkedhessenek meg a feldolgozandó témával. A Domaszéki Bálint Sándor Általános Iskola ebből a módszerből kapott ízelítőt ezen a napon, melynek végére a szervezők több célt is kitűztek maguk elé. Az egyik cél az maga a gyerekek élménye és öröme. Ez az elsődleges, minden más ennek van alárendelve. A másik új módszertanok megismerése a helyi pedagógusok számára, illetve azoknak, akik más iskolákból vagy más egyetemekről jöttek ide, hiszen ez egyben a Storyline metódusnak egy ilyen valamilyen szintű főpróbája. Az eseményt megelőzte egy szociometriai vizsgálat, amelynek az eredményeit a játék utáni kontrollvizsgálatokkal összehasonlítják. Tehát meg fogjuk nézni azt, hogy az osztályok közösen mozognak, közösen dolgoznak, az hogyan befolyásolja az iskolán belüli kapcsolatrendszerek kialakulását, hogy az osztályok és a korosztályok közötti kapcsolatokat erősíti-e, avagy sem. Ez egy tudományos kutatás lesz. A diákokból és tanárokból álló csapatok több héttel a rendezvény előtt létrejöttek. Minden csapatnak van egy krónikája, amelyben összeírják, hogy kik a tagjai, milyen címert választottak maguknak. Volt egy ilyen érdekes történet, a tanárnő mesélte, hogy amikor az első csapatokat összerakták, akkor így látta, hogy a szünetekben ilyen kis rajokban gyűlnek a gyerekek, és pusmognak az elsősök a hetedikesekkel, meg ilyenek, amire azért egyébként nem nagyon szokott példa lenni. Találkoztunk már egy-két csillogó szempárral és meglepő szólással, ami azt mutatta, hogy teljesen beszippantotta őket ez a történet. Talán nekünk pedagógusoknak is nyújt egyfajta olyan élményt, ami segít tovább lendülni a hétköznapi nehézségeken. A gyerekek megismerését segíti, ami szintén a munkánk talán első lépése, hiszen úgy tudunk jó módszereket találni, úgy megszólítani a gyereket, hogy az ő képességeiknek megfeleljen, ha megismerjük őket. Iszonyatjuk a vakációt!